Sziasztok! Az elmúlt években az iHima jó pár terméke megfordult már a csatornámon, és a mai cucc ismét érdekesnek ígérkezik. Az iHima S4000 aktív polcsugárzók létezése számomra konkrétan rejtély, egy körülbelül $190, vagyis nagyjából 64 000 forintos termékről beszélünk, ami gyakorlatilag egy komplett hangrendszer. És ha beleszámoljuk a szállítást, meg minden egyéb költséget, teljesen érthetetlen, hogy ezt hogyan lehet ennyi pénzből megépíteni. Jó, persze nem akarom játszani a naívat, nyilván a kínai gyártók mögött elég komoly kormányzati háttér áll, de hát akkor is. Gondoljatok bele, ennyi pénzért sokszor egy normális Chi-Fi erősítőt sem lehet kapni. Szóval a kérdés az, hogy az évfordulós széria után, ami nekem a személyes kedvencem volt, az iHima vajon újra páros lábbal rúgja ebbe az ajtót? Nos, ez a főcím után biztosan ki fog derülni. Az iHima S4000 kifejezetten pofásra sikeredett. Nekem nagyon bejön ez a világos, fahatású doboza, fehér elő- és hátlappal kombinálva. Ráadásul a fehér vinilfónia kapott egy enyhe textúrát is, ami ugyancsak közelről látszik, de mégis dob egyet az összképen. Persze, ha egészen közel megyünk, akkor nyilvánvalóvá válik, hogy ez hát nem valódi fa, szóval itt egy kifejezetten olcsó felületkezelésről van szó, de ami fontos, hogy csak olcsónak látszódik, de azért nem igénytelennek. A hangsugárzó klasszikus kétutas kialakítást kapott. A 10 cm-es mély-közép hangszóró valamilyen fehér műanyagból készült membránt kapott, enyhén dombornyomot, mélysejt mintázattal. Fölötte egy 2,5 cm-es selyemdóm magassugárzó dolgozik, tölcséres hangvezetővel kiegészítve. Az aktív hangfal hátulján legfelül 3 kezelőszervet találunk. A baloldali encóderrel be- és kikapcsolhatjuk az S4000-et, bemenetet válthatunk, illetve a hangerőt is ezzel állíthatjuk. Mellette 2 hagyományos potméter kapott helyet, amelyekkel a mély és magas tartományt szabályozhatjuk. Középállásban mindkettő reteszelődik. A potméterek alatt egy LED sor található, amelyek a bekapcsolt állapotot és az aktuálisan kiválasztott bemenetet jelzik vissza. Melléjük a gyártó egy szubláda kimenetet is elhelyezett. Ez alatt találunk egy pár RCA bemenetet, valamint egy pár szimmetrikus XLR bemenetet is, majd a passzív hangsugárzó kimenetét. Ez utóbbi egy DIN csatlakozóban végződik, bár a DIN valaha elég elterjedt volt, ma már talán szerencsésebb lett volna mondjuk például banánajzat használata, hogy ne legyünk teljesen ráutalva a gyári kábelre, viszont a DIN csatlakozó kétség kívül bolondbiztos. A bal hátsó sarokban található a főkapcsoló és egy IEC C8 tápcsatlakozó. A passzív hangsugárzón természetesen már csak egy DIN bemenet van. A gyártó minden szükséges kábelt mellékelt a dobozban, sőt egy távirányítót is kapunk. Hangszóró selymet viszont nem. Valószínűleg a vágóképeken ti is kiszúrtátok már, hogy van egy kisebb sérülés az aktív hangfal hátsó élén. A csomagolás egyébként korrekt, nagy sűrűségű habszivacs védi a hangfalakat, szóval nem teljesen egyértelmű, hogy gyártási vagy szállítási hibáról van-e szó. Minden esetre csak esztétikai probléma, a működés nem befolyásolja. Az aktív hangfal csatlakozó paneljét meglepően sok csavar rögzíti a hátlaphoz. A panelt eltávolítva az is látszik, hogy a szélein körben tömítve van, tehát légzáró kialakítású. Ez fontos, hiszen a hangdoboz belsejéből a levegőnek ideális esetben csak a reflexcsövön keresztül kellene távoznia. A doboz maga nagy sűrűségű MDF-ből készült, viszont belül semmilyen extra merevítést vagy csillapító anyagot nem találtam. Maga a reflexcső egy érdekes, L-alakban meghajlított kialakítást kapott. Az elektronikát a csatlakozó panel hátoldalára szerelték fel, és lényegében 2 főegységből áll, egy kapcsolóüzemű tápegységből, valamint a fő panelből, amely az erősítőicéket és egyéb áramköröket tartalmazza. A doboz kialakítása mellett az alkatrészeken is jól látszódik, hogy a gyártó hol próbált meg költségeket csökkenteni. Például a tápegységben használt no-name elektrolit kondenzátorok nem azt sugallják, hogy ez a termék az örökké valóságnak készült, ugyanakkor reálisan nézve valószínűleg így is gond nélkül kiszolgál majd jó néhány évet. Van még egy fontos dolog, ami feltűnik, hogy nincs a dobozban hagyományos,
passzív hangváltó. Ez már önmagában is elég erős jelzés arra, hogy itt valamilyen DSP-s megoldással van dolgunk. És valóban a panelen meg is találtam a rendszer agyát egy MV Silicon BP104882 SoC és DSP formájában. Ez az IC gyakorlatilag mindent egyben tartalmaz, a Bluetooth modult, a vezérlő mikrokontrollert és magát a digitális jelfeldolgozást is. Ez utóbbi a kulcsfontosságú, hiszen ennek a segítségével valósul meg az aktív crossover is. És jó eséllyel ugyanez a DSP felel azért is, hogy a gyártó esetlegesen kompenzálni tudja a doboz és vagy a hangszóró készlet korlátaiból adódó hiányosságokat. Ebben egyébként nincs semmi újdonság, a Bose például egy komplett filozófiát épített erre. Az is elképzelhető, hogy ez a DSP programozás felel a doboz egyértelmű V karakteréért. De ez már csak az én spekulációm, mert ilyen jellegű információt a gyártó nem közölt. Ami az erősítést illeti, a magas sugárzókat egy SMT AD2178 sztereó erősítő IC hajtja, amíg a mély-közép hangszórók oldalanként egy-egy TPA 3118-as chipet kaptak. A kimenő teljesítmény alapján ezeket nagy valószínűséggel BTL konfigurációban használják. A meghallgatás ebben az esetben kifejezetten egyszerű, rádugsz egy forrást az aktív hangfalra, és már indulhat is a buli, sőt a Bluetooth kapcsolat miatt gyakorlatilag egy mobiltelefon is elég a zenehallgatáshoz. Hát ettől függetlenül én nem sajnáltam hozzá a Guster R26-ot sem, nehogy ez legyen a szűk keresztmetszet. Ráadásul az XLR-en kötöttem rá, mert az RCA bemenetekkel volt némi problémám, de erről majd később. Az S4000 egy kifejezetten kompakt hangsugárzó, ha az Acoustic Energy AE100 mellé teszem, egyértelműen kisebb minden irányban, pedig az AE100 sem egy nagy doboz. Ennek ellenére nem mondhatnám, hogy kisebbet szólna. A 4 szolos mély-közép hangszórókból meglepően sok mélyhang jött ki. Persze azt azért ne várjuk el tőle, hogy egy teniszpálya méretű nappalit majd bezenél. Ezek inkább közeltéri hallgatásra valók. A töltséres kialakításnak köszönhetően a sztereó kép viszont szélesebb hallgatási tartományban is meglepően stabil marad. Szóval bármit is varázsolt az AIHIMA a DSP-vel, az alapvetően működik. Az előbb említett Acoustic Energy AE100 hangjával is azért vannak problémák, és igazán csak akkor áll vele össze a kép, ha DSP-vel egy kicsit korrigáljuk a furcsaságait. Ennek ellenére a dobozból kivéve én mégis inkább az AE100 hangkaraktere felé hajlok, egyszerűen azért, mert az S4000-et hosszabb távon hallgatva az nekem már egy kicsit sok. Ha láttátok a Klipsch hangfalakról készült videómat, akkor pontosan tudjátok, hogy mire gondolok. Az AIHIMA S4000 is egy kicsit ripacskodik. Elsőre persze nagyon üt, bekapcsolod és azonnal jön a wow élmény, hogy jön ki ebből ennyi mély ebből a kis dobozból, milyen tiszta a magas, mennyi a részlet, de nálam ez a karakter egy idő után fárasztóvá válik, viszont akinek a Klipsch hangzásvilága bejön, annak az S4000 szerintem kifejezetten tetszeni fog, és hát tegyük hozzá a legfontosabbat, ez egy $190 komplett rendszer, bedugod a konnektorba és zenél. Ebben a kontextusban az, amit kapunk, kifejezetten bravúros teljesítmény, én simán el tudom képzelni egy íróasztalon, számítógép mellé, sőt akár egy tévé mellett is megállja a helyét, igaz, a robbanások nem fogják azért letépni az acsit. Az persze meglehetősen szubjektív kérdés, hogy nekem tetszik-e a hangja vagy sem, szóval jöjjön most néhány objektív észrevétel. A hátlapon található sérülést már említettem, de arról ugye nem tudom megmondani, hogy gyártási vagy szállítási hiba. Ami viszont egyértelmű, hogy az összes visszajelző LED a doboz hátulján van, előről tehát semmit sem látsz abból, hogy a hangfal egyáltalán be van-e kapcsolva. Én legalább a bekapcsolási jelző LEDet biztosan előre tettem volna. Természetesen egy szolid fényerejűt és semmiképpen sem kéket. Ennél viszont van egy komolyabb problémám is, az RCA bemeneteket egy modern DAC-kal gyakorlatilag azonnal túl lehet vezérelni, a gyártó szerint ezek a bemenetek körülbelül 600 mV-ra vannak méretezve, ez a mai világban elég nehezen értelmezhető, amikor egy átlagos DAC simán 2-2,5 voltot ad ki RCA-n. Ennek többek között az az oka, hogy az a DAC minél jobb számokat produkáljon a SINED méréseken, mert hát ugye a SINED lett az új PMPO,
A gyakorlatban ez azt jelenti, hogy az RCA bemenetet csak olyan forrással tudjátok normálisan használni, amelyen van hangerőszabályzás. Így ha torzít a jel, akkor vissza tudjátok venni a forrás kimeneti jelszintjét. Az XLR bemenet viszont már egy teljesen más történet. Az akár 6 voltos jelszintű, szimmetrikus jelet is képes fogadni, ami abszolút megfelel a mai trendeknek, úgyhogy ha tehetitek, zenehallgatásra mindenképpen az XLR bemenetet használjátok. Az iHima S4000 alapvetően a jól sikerült próbálkozások közé tartozik. Gondoljatok csak bele, még egyszer ennyi pénzért gyakorlatilag egy komplett hifi rendszert kaptok, és ez még akkor is majdnem megérné, ha amúgy nem szólna jól. A V hangkarakter nem az én világom, de ez legyen az én problémám. Ha nem lenne ez a furcsaság az RCA bemenetekkel, és mondjuk az a kisebb sérülés a hátlapon, akkor simán járna az 5 csillag, már csak azért is, mert ennyi pénzért egészen abszurd, hogy milyen szinten képes megszólalni. Így viszont marad a 4 csillag, meg az apró. Ettől függetlenül arra, hogy a gyereket megfertőzzétek a sztereó zenehallgatás élményével, vagy hogy legyen valami az íróasztalon, ami normálisan zenél munka közben, esetleg egy kis esti zene a hálószobában, na ezekre szerintem tökéletesen alkalmas. Főrendszernek talán már kevésbé, de aki nem szán ennél többet hifire, annak azért mindenképpen érdemes megfontolnia. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.